tavasszal elkészítettem az acskós serkentő etetésről a videót, akkor többen kérdeztétek azt, hogy milyen kiegészítőt használok a szirupban, ugyanis akkor erről nem beszéltem sem a videóban, sem a megjegyzésekben. De hogyha valaki régóta követ a közösségi oldalakon, akkor biztos tudja, hogy melyek ezek a kiegészítők. Ezek közül ma az egyikről szeretnénk nektek beszélni, ami most már nálam tulajdonképpen alapkiegészítőnek számít, és amióta kipróbáltam, azóta egyszer sem hiányzik a szirupból, és most már egész biztos vagyok benne, hogy ezután sem fog. Nézzük, hogy melyik termékről van szó, és miért ez a véleményem róla. Amióta mélyészkedem, azóta a nálunk kapható szinte összes kiegészítőt kipróbáltam, és azért, mert fontos számomra az, hogy egészségesek legyenek a méhcsaládjaim, különösen amióta anyaneveléssel foglalkozom, ez egy plusz felelősség, mert biztos ti is tudjátok azt, hogy az anya, az anyanevelő méhészetéből szinte bármilyen betegséget át tud vinni az új kaptárjába, és ezt szeretném megkerülni. De nem csak azt szeretném elérni, hogy ne jussanak át betegségek tőlem másokhoz, hanem azt, hogy az én méhészetemben se legyenek beteg családok. Mert profitot, hasznot, azt, amiért mindannyian egész szezonban keményen dolgozunk, nyilván amellett, hogy szeretjük a méheket, csak az egészséges méhcsaládok fognak hozni. Ezen kívül nekem, mint anyanevelőnek van egy másik fontos szempont is. Nálam a méhcsaládok sokkal jobban igénybe vannak véve, és sokkal jobban hajtom őket, mint egy átlagos termelőméhészetbe, és az a méheknek nem is természetes. Ahogy a videóimban is láttátok, szezonkezdéskor a starter családokat, a dajka családokat, a keltető családokat, ezeket fel kell erősíteni fedett fiasítással, illetve kikelt méhekkel. Ezen kívül a szezon folyamán is folyamatosan erősíteni kell őket. A párosztató telepen levő összes párosztatót tavasszal be kell telepíteni, problémásokat a szezon folyamán újra kell telepíteni, úgyhogy nagyon sok méhre és fedett fiasításra van szükségem. És ha eljönnétek hozzám május végén, amikor így beindítottam mindent, és minden párosztató ki van hordva, és belenéznétek a kaptáraim nagy részébe, akkor azt látnátok, hogy a családok úgy néznek ki, mintha megrajoztak volna. Annak ellenére, hogy tavasszal robbanásszerűen fejlődtek, meglátszik ez az igénybevétel, és az a méheknek természetellenes. Annak ellenére, hogy a méhanyák szinte az egész méhészeti szezonban szinte teljes kapacitással petéznek, a méhek is nagyon sok fiasítást gondoznak, ehhez képest viszonylag kis népességek a kaptárok. És ezt igazából az élsportolókhoz lehetne hasonlítani, mivel az ők szervezetük is nagyon igénybe van véve a sportolás miatt. Ezért nagyon fontos az, hogy odafigyeljenek a helyes táplálkozásra, hogy minden szükséges anyag a szervezetükben legyen, hogy jó minőségben a maximumot tudják nyújtani. Ez így van egy anyanevelő méhészetben is. Azért, hogy erről gondoskodjak a méheim számára, ahogy az előbb is említettem, többféle kiegészítőt kipróbáltam. Mindegyik esetében elolvastam a leírást az első használat előtt, és megmondom őszintén, hogy nem mindegyiknél alakultak úgy a dolgok, ahogy azt a gyártó a leírásban ígérte. Ez ugyanígy kezdődött a Hive Alive-val is. Az első használat előtt elolvastam a leírást, a hivatalos oldalukon megnéztem a kutatási eredményeket, és megmondom őszintén, hogy az összes kiegészítő közül, amit használok, tehát hogyha jelenleg is használom, akkor ez azt jelenti, hogy beváltak. Így a bevált kiegészítők közül is ezzel vagyok a legjobban megelégedve, majd nem sokára beszélni fogok a tapasztalataimról. Amit viszont a Hive Alive-ról tudni kell, az az, hogy ez tulajdonképpen egy tengeri algatúrmix, ugyanis ez az elsődleges összetevője, és ezt nem csak méheknél használják. Tulajdonképpen a Hive Alive megalkotása előtt ezt már sok más haszonállat esetében használták. Ugyanis megfigyelték azt, hogy azok az állatok, amelyek Skócia és Írország partjainál a partra mosott algából fogyasztottak, sokkal egészségesebbek voltak, kisebb arányban betegedtek meg, mint azok a társaik, amelyek nem fogyasztottak ebből. Hogy ez miért van így, erről mindjárt beszélni fogok. Az alga mellett tartalmaz még kakukkfű kivonatot, timolt, és citronfű kivonatot, de nem ez a citronfű, ami itt nálunk is elterjedt. Ahogy a képen is látjátok, nem is hasonlít rá. Ez csak a tükörfordítás miatt van így, ugyanis angolul lemongrass a neve. Amit a tengeri algákról tudni kell, és ezt kutatások igazolják, az az, hogy akadályozza a gombák, baktériumok és vírusok feldúsulását. És ez egy nagyon fontos szempont a betegség megelőzésénél, mert a kórokozók azok jelen lehetnek a kaptárban, és sok esetben tünetmentes állapotban is van a család. Ez, hogy tünetmentes, az azt jelenti, hogy a méhész kiveszi a lépet,
végignéz rajta, és nem lát benne betegfiasítást. Lehet, hogy látja, hogy egy kicsit hézagosan petézik az anya, de lehet, hogy arra gondol, hogy kezd kiöregedni, vagy ha fiatal anya, akkor esetleg abban a sejtben egy virágpor volt, és emiatt nem tudott belepetézni az anya. Viszont előfordulhat az, hogy azért üres az a sejt, mert nem olyan sokkal azelőtt egy beteg álca volt benne, és ezt a méhek onnan kitakarították. Alacsony szinten van a betegség, a méhek teljes mértékben karban tudják tartani, nem tud felülkerekedni a méheken a betegség. Viszont minden egyes kitakarított álcával kevesebb méh kér ki, ezen kívül ez egy plusz munkát jelent a méheknek is. Ezért fontos az, hogy karban tartsuk a gombák, baktériumok, vírusok és a kórokozókat, ezeknek a feldúsulását. Így minden egyes lerakott petéből méhek tudnak kikelni plusz munka nélkül. A Hive Alive emellett tartalmaz még timolt, kakukkfű kivonatot. Ezt régóta használják a méhészetekben a nozéma megelőzésére és kezelésére. Emellett pedig a zatka kezelésében is egy fontos kiegészítő. A timorról is tudjuk azt, hogy antimikrobiális hatása van az algához hasonlóan, és a lemongrassnak, a citromfűnek is gombaölő hatása van. Így ezeknek az együttes hatása jó karban tartja a családokat. Ami még fontos szempont a lemongrassnál az az, hogy nagyon vonzóvá teszi a méhek számára a szirupot. Sokkal gyorsabban elhordják azt a szirupot, amiben lemongrass kivonat van, mint azt, amiben nincsen. És ez egy serkentő hatást is ad a méheknek. Ez egész eddig a leírás, és mondhatnánk azt, hogy az elmélet, viszont az eddig elhangzottakat kipróbálhatjuk, anélkül is, hogy odaadjuk a Hive Alive-os szirupot a családnak, és megfigyeljük, hogy milyen eredményt érünk el vele. Erről beszél a gyártó is, és én is kipróbáltam. Ha cukorsziruphoz adjuk hozzá a Hive Alive-ot, akkor akár 6 hónapig is minden probléma nélkül eláll a szirup, nem kezd el erjedni, nem nyúlósodik meg. Én tavaly az autóba felejtettem egy 5 literes flakonnal, hátul a hátsó ülésnél a lábnál, így nem vettem észre, és egy hétig volt az autóban. Tudjuk nyáron, hogyha süti a nap az autót, akkor 50-60 fok is lehet benne. Egy hét után, amikor kivettem, lecsavartam a kupakját, nem volt benne túlnyomás, nem kezdett el erjedni, nem nyúlosodott meg, nem történt vele semmilyen probléma. Tehát valóban működik, de nem csak a cukorszirup esetében. A gyártó azt javasolja, hogy 4 liter Hive Alive-os szirupot használjunk tavasszal és ősszel, és 2 év után fogjuk meglátni igazán teljes egészében a Hive Alive-nak a hatását. Én viszont már az első tavasszal is láttam. Itt nálunk a környékünkön, Erdőszentgyörgyön, ugye én dombvidéken méhészkedem. Ha láttatok a videóimat, akkor nagyjából látjátok, hogy hogyan fejlődnek a családjaim. Így április vége felé megnéztem a feljegyzéseket, ilyen 6-7 kereten vannak a családok szűkítve, és ebből van 5 keret fiasítás. Megnéztem az előző évek feljegyzéseit, és április 26-án, így ahogy említettem, 6-7 keretből 5 keret fiasítás volt. Az első tavasszal, amikor kipróbáltam a Hive Alive-ot, akkor így április 25-26-a körül megnéztem a család állapotát, és összehasonlítottam az előző évek feljegyzéseivel, amiről az előbb is beszéltem. Viszont ekkor már 10 keret volt a kaptárban, ebből 7 keret fiasítás. Ez nagyjából egy heti munka, úgyhogy mondhatjuk azt, hogy a Hive Alive-nak köszönhetően egy héttel voltak előbbre a méhek az előző évekhez képest. Ez ugyanígy volt tavaly is, ugyanis ez a második év, hogy használom. Az idei év, ezt tudjuk mindannyian, hogyan indult a tavasz. Annak ellenére, hogy nehéz év, tudták tartani a méhek a tavalyi feljegyzésekkel a lépést. Az egy hetes előny, az legyen szó anyanevelőről vagy termelő méhészről, ez egy fontos eredmény. Nem mindegy, hogy mennyi méhvel megyünk a főhordásra, vagy mennyi méh van a kaptárban, amikor elkezdjük lerázni őket a párosztatóba. Úgyhogy engem mindenképpen az első tavasszal meggyőzött, és eldöntöttem, hogy mindaddig, ameddig a gyártó fogja tartani ezt a minőséget, addig én egész biztos, hogy használni fogom. Ha valaki beszél angolul, németül, olaszul és spanyolul, akkor javaslom, hogy látogasson el a gyártó hivatalos honlapjára, amit megtaláltok a leírásban. Itt bővebb leírást találhattok a termékről, illetve kutatási eredményeket is a világ különböző pontjairól. Emellett a leírásban megtaláljátok a Hive Alive magyarországi forgalmazóját, ahol meg tudjátok vásárolni ezt a terméket. Többen kérdeztetek a Hive Alive adagolásáról is. Amit most mondani fogok, azt nem csak a Hive Alive esetében tudjátok alkalmazni, hanem minden más kiegészítő esetében. Például a Hive Alive-nak is a hátán van egy leírás, egy használati utasítás, és itt azt írja, hogy 1 liter sziruphoz 2,5 ml Hive Alive-ot kell tölteni, hogyha etetni szeretnénk vele a méheket.
Ha leszeretnénk permetezni a lépeket, vagy csurgatni szeretnénk a léputcákba, akkor 1:100-hoz adagoljuk a cukorszirupba. Minden esetben annyit adagoljunk, amennyit a gyártó előír. Emögött egy komoly cég esetében kutatások vannak, ők letesztelték, hogy hogyan tudja a maximálisat nyújtani, a legjobb hatást elérni a cukorszirupban, akkor figyeljünk erre, oda alkalmazzuk, ne kísérletezgessünk, vagy okoskodjunk mi. Egészen biztos, hogy akkor érjük el, bármilyen kiegészítőről legyen is szó, a legjobb hatást, hogyha követjük a gyártónak az utasítását. A csurgatásról is fogok majd készíteni videót ősszel, szeretném az idén kipróbálni, mert olvastam, hogy a timolnak akkor van a jobb hatása a zatkára nézve, hogyha csurgatva van a léputcákba. Permetezni is lehetne a lépeket, de ez egy 100 családos mészetben elég nagy munka lenne minden egyes lépet kivenni és lepermetezni. Sokkal gyorsabb a csurgatás, mint a permetezés. A csurgatást nem kell túl gondolni, nem kell hozzá semmilyen különleges eszköz. Egyszerűen veszünk egy literes, 2 literes PET palackot, annak a kupakját kifúrjuk egy 30-as, 35-ös szeggel, amivel egyébként a keretléceket is összeszegeljük. Ez egy 1-1,5 mm vastagságú lyuk, és ez bőven megfelel a csurgatáshoz. Ahogy az előbb is láttátok, a Hive Alive 100 ml, fél literes és 2 literes kiszerelésben kapható. A gyártó azt javasolja, hogy az előbb is említettem, hogy 4 liter szirupot etessünk fel tavasszal és ugyanennyit ősszel. Ez egy jó kezelés a családoknak. Én a 100 családos mészetben minden évben egy 2 literes Hive Alive-ot szoktam használni. Ez igazából a duplája annak a mennyiségnek, amit a gyártó javasol. De tapasztalom ennek a pozitív hatásait, úgyhogy valószínűleg a jövőben is maradni fogok ennél az adagnál. Nagyjából ez lett volna a Hive Alive-val kapcsolatos videó. Ha tetszett, akkor kérlek adj egy lájkot. Ha kíváncsi vagy a következő videókra, akkor ne felejtkezz el feliratkozni a csatornámra, illetve hogyha bármilyen kérdésed van, nem csak a Hive Alive-val, hanem más méhészeti teendővel kapcsolatban, akkor kérlek a videó alá ír megjegyzést és válaszolni fogok rá. További jó munkát és eredményes méhészkedést kívánok!